száll a madár ágról ágra, száll az ének szájról szájra, fű kizöldül ósírhanton, bajnok ébredt hősilanton. Vadat űzni feljövének hős fiai szép enének, hunors magyar két dalia, két egy testvér, Ménród fia. 50-50 jó leventét kiszemeltek, hogy követnék, mint valamely véres hadra fegyverkeztek könnyű vadra. Vad előttük vérbe fekszik, őz vagy szarvas nem menekszik, elejtették már a hímet, üldözik a szarvas hímet. Hím után ők egyre törnek, puszta martján sós tengernek, hol a farkas, hol a medve sohasem járt, eltéved. De a párduc vadoroszlán végig üvölt a nagy pusztán, sárga tigris ott kölykezik, fiá teszi, ha éhezik. Száll a madár, száll az ének, két fiáról szépen ének. Zengő madár ágról ágra, zengő ének szájról száj. Már a nap is lemenőben, tüzet rakott a felhőben, ők a szarvast egyre űzik, alkonyatkor ím eltűnik. Értek vala éjszakára, kúrvizének a partjára, folyóvíznek partja mellett paripályok jól legelhet. Mond a hunor, itt leszálljunk, megitassunk, meg is hájjunk. Mond a magyar, víradattal visszatérjünk a csapattal. Haj vitézek, haj leventék! Micsoda föld ez a vidék, hogy itt a nap száll keletre, nem mint máshol nap lementre. Szólt egy bajnok, én úgy nézem, hogy lement az déli része. Szólt egy másik, nem gondolnám, ott vöröslik éjszakor már. Olyan parton ők leszálltak, megitattak, meg is háltak, hogy majd reggel víradattal hazatérnek a csapatta. Szellő támad hűs hajnalra, bíborodik az ég alja. Hát a szarvas nagy merészen, ott szögdécsel túl a vízen. Száll a madár, száll az ének, két fiáról szép enének, zengő madár ágról ágra, zengő ének szájról szájra. Nosza rajta, gyors regények, érjük utol azt a kímet, és akarva akaratlan űzik ismét szakadatlan. Úrfolyót ők átalúzták, még vadabbak ott a puszták. Ember ottan egy fűszálat, egy csöpp vizet nem találhat. A föld háta fölomolván, sziksót izza csupasz ormán, forrás vize nem iható, énköves bűzt leel a tó. Forrás keble olajt buzog. Itt is, ott is égnek azok, mint sok őrtűz, sötét éjjel, lobban a láng szerteszély. Minden este bánva bánják, hogy a vadat miért kívánják, miért is űzik egyre nyomba téveítő búsvadomba. Mégis, ha reggel lett, a gímszarvast űzni kellett, mint töviset széljátéka, mint madarat az árnyéka. Száll a madár, száll az ének, két fiáról szép enének, zengő madár ágról ágra, zengő ének szájról szájra. Vadon s a domt ők felverik, a meóti kis tengerik. Süppedékes mély tavaknak szigetére ők behatnak. Ott a szarvas, mint a pára, köd előtte, köd után, míg az ember széjjel nézne, szemök elől elenyésze. Hóha, hóha! Hol van a vad? Egy kiáltja, ihon szabad! Más kiáltja, itt van, itten! A harmadik sehol sincsen. Minden zugot megüldöznek, minden bokrot átaldöfnek, gyík, ha rezzen, fajt, ha rebben, de a gínvad nincs ezekben. Szól a magyar, hely ki tudja, merre van a hazánk útja. Kerek az ég mindenfelé, anyám, anyám, meghalsz belé. Szól a hunor, itt maradjunk, tanyát verjünk, itthon vagyunk. Sejem a fű, édes a víz, faodúból csöpög a méz, kék folyam ad fényes halat, vörhenyő vad ízes falat, feszes az íj, sebes a nyíl, harckalandon zsákmány a díj. Száll a madár, száll az ének, két fiáról szép enének, zengő madár ágról ágra, zengő ének szájról száj. Hogy elúntak otthon ülni, alacsalni, őzet űzni, új kalandra, szebb csatára ereszkedtek a pusztára. Puszta földön, sík fenyéren, zene hallik sötét éj. Zene síp dob mély vadonban, mintha égből, mint álomban. Tündérjányok ottan laknak, táncot ropnak, úgy mulatnak. Szőveködből sátoruk van, úgy mulatnak sátorukban. Férfi egy sincs közelébe, de a földi jányok szépe
Jányai Belárnak dúlnak, tündérséget ott tanulnak. Dúl királyé legszebb kettő, Ag Beláré 12. Összesebb mind 102, a tündérré válni kezdő. Kemény próba férfit ölni, 9 ifjat megbűvölni, szerelemre csalogatni, szerelemtől szűz marad. Így tanulnak tündérséget, szívszakasztó mesterséget, minden éjjel számot adnak, s minden éjjel úgy vigadnak. Száll a madár, száll az ének, két fiáról szép enének. Zengő madár, ágról ágra, zengő ének, szájról száj. Hang után ők szembe széllel, fény után ők födve éjjel, mennek óvást, mennek árnyon, ki lepét fog, lopva járja. Mond a magyar, ez a síp hang bátya, bennem végig csikland, mond a hunor, vérem hatja, szűzek árnya fordulatja. Haj vitézek, haj elébe, kiki egyet az elébe, vigyük haza asszonyunkat, újja fel szél a nyomunkat. Sarkantyúba lovat vesznek, kantárszálat megeresznek, a leányság bent a körbe, mind a körbe, sok az ölbe. Nagy sikoltás erre támad, futna széjjel a leányhad, elől tűzbe, hátul vízbe, mindenképp jut férfi kéz. Tündérjányok ott eltűntek, szárnyok lévén elrepültek, de a többi hova legyen? Földbe bújjon, elsüllyedjen. Abból immár nincsen semmi, szűzi dacsal tündér lenni. Vágtat a ló, és a pusztán nagy üres éj hallgatoztán. Száll a madár, száll az ének, két fiáról szép enének. Zengő madár, ágról ágra, zengő ének, szájról szájra. Dúl leányi a legszebbek, hunor magyar nője lett. És a leventék éppen százan, megosztoztak mind a százon. Büszke jányokat idővel megbékéltek asszonyfővel. Haza többé nem készültek engesztelni, hiat szültek. Tó szigetje édes honná, sátoruk lőn szép otthonná, ágyok áldott nyugalommá. Nincs egyéb mi őket vonná. Hiat szültek hősinemre, szép leányt is szerelemre, dali törzsnek ifjú ágot, maguk helyett szűzvirágot. Hősfiakból ketten-ketten, két vezérék kétszer ketten, helyelőn mind egy-egy nemnek, 108 ágra ezek mennek. Hunor ága húnfajt nemzet, magyaré a magyar nemzet, szaporaság lőn temérdek, a szigetben nem is fértek. Szítja földet, elözönlék, dúl királynak dús örökjét, és azóta ősök párja, híretek száll szájról szájra.